Mi az a Nandu? Hát tulajdonképpen ez egy rohadt ronda madár. Strucchoz hasonlatos. Az egy indo-afrikai műveltségszó. Annyit tesz, hogy nem do. Tehát egy délutáni nem. Tehát egy rövidítés is egyben. Számomra ez. 2 lába van, ugyanennyi szárnya és fele ennyi feje. És még nem láttunk olyat. Miért kék és miért csillog a basszusgitáros hangszere? Azt nem én használom, én nem vagyok basszusgitáros. Szant. Egyszerű kérdés, a válasz nagyon egyszerű, úgy szintén. Ebben van neki. Meg tudtok-e nevezni olyan embereket, akikre a zenekar tagjai felnéznek? Azt hiszem egyértelműen Mickey Egér. Mindenki tudja, hogy kiről van szó. Hallottam róla egy történetet. Most nem mesélek el. De az ő nevét tudnám megemlíteni. Van egy közös szövegünk, de sajnos ő se tudja, hiszen a Buszos című számnak mi is a szövegrészlet, most nem is jut eszembe. Mindegy, van 2 ilyen sor, ezt sose tudom a szöveget, csak akkor elindul a szám. Úgy külön nem tudom soha, és van 2 sor, amit így átemeltem, mint jónak éreztem, mert hogy volt pár jó ilyen sora. A magam részéről pedig csak annyit mondanék, hogy ő volt az. Bocsánatot kérek, szeretném tudni, mi történik azon a rajongótokkal, aki nem megy el a koncertre, és nagyon megígért. Hosszú távon károsodik a lelke. És a teste is. Nagyon sok Mickey Egeres felsőt hordok, Nagyon káros az egészségre. és a legfontosabb a pénz. Mennyi a forint? Konkrétan 3 darab Mickey Egeres felső van, 3-50. Olcsóbb volt, mint a többi hasonló. tehát hogy tulajdonképpen a pénz nélkül ez nem működik, tehát hogy rengeteg pénzünk van, tehát tulajdonképpen nincs is szükségünk, hogy ezt a videót megcsináljuk, rengeteg, tehát tényleg azt nem is tudok felállni, annyi pénz van a zsebembe, az meg nem tudok egyszerűen, tehát Hát mindenképpen az egyik előző és fel olyan mondatokat mondunk ki, amik tulajdonképpen belőlünk jönnek mélyen. És ezt nem szabad megtagadni soha többé, amik ezt csináljuk.